Magyarországon a demokrácia alapfeltétele, hogy kormányzó képes ellenzék is legyen mindig. Tehát guvernamentális gondolkodású ellenzék alakuljon ki. Egyetértek abban, hogy nincs igazi politikai demokrácia ott, ahol egy tömegpárt alakul, és utána a másik párt mindig esélytelen. Eséllyel rendelkező ellenzéki pártokra van szükség, és a magyar politika történetének mindig azért tartottam az 1875-ös esztendő történészként is tragikus évnek, amikor Tisza Kálmán egyesítette a két pártot, mert addig Magyarországon megvoltak a kétpólusú politikának a feltételei, és akkor alakult ki egy rossz reflex 1875 után a nagy tömegpárt és a kormányra esélytelen ellenzék, amelyik szükségszerűen improduktívá és egy ilyen céltalan irányba viszi. A Horthy Irának is nagy politikai hibája volt, az úgynevezett egységes párt, amelyik mellett a már említett kisebb kormányzásra esélytelen pártok alakultak ki. Tehát ebben egyetértünk, azt hiszem, hogy nagyon fontos, hogy a politikai életbe, a parlamentbe valóban egy politikai váltógazdaságnak a feltételei alakuljanak ki. Egy igazi demokrácia kialakulásának a feltételei közé sorolom azt is, hogy maga az egész államapparátusban érvényesülni kell a parlamentáris demokrácia szabályainak, törvényesség, stb. Tehát a jogállamiság feltételeinek, és ezt össze kell kapcsolni egy nagyon jó önkormányzati rendszerrel. Tehát demokrácia csak úgy képzelhető el, egy igazi demokrácia, ha a központi kormányzás mellett valóban élnek az önkormányzatok, és ezért hihetetlenül fontos lesz, hogy Magyarországon az önkormányzati választásokkal valóban kicserélődjék, és átalakuljon az egész közigazgatási apparátusban a választott személyek száma, újra érezhessék ott is az emberek, hogy bizalmukat élvező embereket választanak. Egyetértek azzal, hogy a sajtó a demokráciának egyik, nem a Montesquieu-i értelemben, de hatalmi tényezője. Van azonban mindennek egy alapvető része, hogy igazi politikai demokrácia csak ott működhet, ahol egy széles középréteg és egy jómódú, széles értelembe vett középosztályra épülhet a parlamentáris demokrácia, és ezért kell arra törekedni, nem a régi hivatalnok értelemben, hanem a parasztságtól a szakmunkásokon keresztül egy nagyon széles középréteg, amit látunk minden működő demokráciában, hogy ilyen bázisra lehet csak építeni, mert ahol elkeseredett szegénység van tömegeiben, ott politikai demokráciát igazán nem lehet kiépíteni.